De nem, De nem nem annyi, kell. 20 ez is. Ez így 20. Igen, és ez még soros, de 4-jel. 80. És nem heti, hanem az. Hát azt mondom. De nem, nem. Még mindig nem. Nem, 12 apró helyzéksár, no? Nem. Tehát, 16 napon van, 4x4. Fölkészít is számol, de még a 3 is még. Hol lettem én? És akkor most mennyit fizettek? Ha ha ha!